Szombat hajnalban arra ébredtünk, hogy dübörög az egész ház. Mire kiszaladtunk, már a féltető le volt égve, kipattant egy parázs a padláson a szellőztetőből, és ebből adódóan égett le a ház 90%-a. Jöttek a tűzoltók, mindent eloltottak. Már reggel korán a polgármester azonnal mindent ide készített, mindent hozott, saját bevételből és saját számlájára mindent eltakarított, idehozta, hogy a fiúk már neki tudjanak állni a tetőnek, mert eső jön, és így tudunk tovább haladni, hogy a polgármester nagyon sokat segített nekünk ebben, mert anyagi bevételünk nincs most jelenleg rá, hogy mi bármit is tudjunk csinálni, és neki köszönhetjük azt, hogy már ezt el tudtuk kezdeni. Most van hol aludnotok? Hát a polgármester biztosított nekünk szállást a Taponyi kúriában, ott aludtunk, mert a ház az jelenleg lakhatatlan. Fölsőnek a tetejét kéne. Nap folyamán költöztünk vissza az első szobába, az lakható. A mosógépünket a víz tönkretette, hűtőt, mikrót, tévét, mindent a víz beázott, használhatatlan lett. Az áramot most jelenleg a szomszédból kapjuk. Azt mondták, jövő héten jönnek, és visszakapcsolják, visszakötik.